Sziasztok! Lőrinc Adrián vagyok, 25 éves, a Bónuszbrigád leendő dolgozója. Hogy miért álommeló számomra a veletek való együttműködés? Mert szeretnék annyi érdekes dolgot kipróbálni, amennyit csak lehet. Tanulmányaimat a Pécsi Tudományegyetem Kommunikáció és Médiatudomány szakán végeztem, ahová természetesen azért jelentkeztem, hogy az akkor még nem is létező Bónuszbrigád majdani szakképzett dolgozója lehessek. Napjaim nagy részét jelenleg a zene teszi ki. Jazzéneket tanulok Budapesten, a képen pedig éppen a zenekaromat láthatjátok. Évekig színészkedtem, voltam már babysitter és zsiráf a Gyerekszigeten. Az egyik hobbim az írás. A szépirodalmi írományokat blogomon, a napi történéseket pedig a Facebookon keresztül zúdítom az olvasókra. Érdekel a képzőművészet is, szeretek rajzolni és mindenféle színes krikszkrakszokat festeni. A szabadidőmet legszívesebben azonban utazással töltöm. Megrögzött couchsurferként igyekszem bejárni a világot, hogy minél többféle emberrel és kultúrával találkozhassak. Állítólag könnyen rábeszélem az embereket bármire. Szeretne ön gyereket? Nem. De! És valljuk be, mindenről van véleményem. Teljes felelősséggel kijelentem, hogy kitűnő szellemi és fizikai állapotban vagyok a tesztelés elvégzéséhez. Kiválóan tűröm a mélységet, a magasságot, és akár az extrém szituációkat is. Hozzájárulok ahhoz, hogy a tesztelések során külsőm megváltozzon. Ezen kívül határozottan kijelentem, hogy nincs ellenemre, hogy hetente akár többször étteremben ebédeljek vagy vacsorázzak, hogy kirándulni járjak, hogy masszázsal kényeztessenek, és kiváltképp az nincs ellenemre, ha segítségetekkel továbbíthatok a következő fordulóra.